A vadárpa. A műsorom. Hangos kacaj. Szép kis papír. Most hallgatjátok a kommentjeimet. Rövid tavaszi szünet. De nem vagyok humoros. Most mit mondja? Március 21-től 25-ig. Mi van? Te képembe toljátok ezt az időt. Azt csinálsz, amit akarsz. Azt mondtátok, azt csinálok, amit akarok. Igen. Ja. Nézzük, mi van itt? 7 pont, tavaszi szünet, ünnepség, Gagyi RTL, drága Évike itt hagy minket. Van Kecskeméten ilyen iskola? Van. Ismertem nevét, EU. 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 Egészségügy. Egészségügy. Ah. EU. Ah. Egyébként meg tudod ki jár oda? Ki? A kedves Vüte Tamás. Akitől Zoli kapta azt a szép levelet. Milyen szép levele. E-mail. Jó, ezt inkább hagyjuk. Az e-mail. A bejön értés megtanítja a Romaboxra. Ja. Drága Évike elment tőlük, eltávozott. Dr. Csúr, Másik gonosztan. Próbálj meg nem megsérteni embereket. azért igyekszek. Most mit mondjak a kajáról? Szóval ehető kaja volt abban a húsvéti tálban. Porcelántál. Mi van? Mosolyogjak? Nem bírok annyira kommentálni. Közel vagytok. Jó van, na. Közel. Húsvéti nyuszik. Jó lesznek kajának. A természet rendje. Gyengébb elpusztul. Összenőtt a szemöldököd. Az nem lehet. Tegnap szedtem. Röhögjetek. Szegény nyuszikákból jó kis kaja lehet. Kozmetikai kísérletek. Mi van? Kifejeztetnének egy új szemöldökszet. Most átkoznak a sötét zöldek. Mindenféle zöld árnyalat. Attól nem lesz jobb a bolygó, hogy ott panaszkodtok. Te kancsal vagy. Kacsa, egy lyuk van, és abba kéne belenéznem. Nem vagyok kancsa. Ez a látványos röhögés. Mi van még itt? WC takarító iskola. Szingapúr. Hát te úgyis minden vízét kipróbálsz akárhol megyünk. Menjek át a Budi Time-ba? Mikor megyünk nyaralni távova, minden benzin után megnézed a WC-t. Meg kell nézni. WC elárulja egy ország kultúráját, meg a törődömségét. A WC. Igen. A WC. Igen. Azt hittem, Hogy mennyire nyalnak a hogy vendégnek. mennyire jól működik, hogy bánik az öregekkel, az idősekkel és a rabokkal. Az egyik Andromédában volt. Tudod, amikor a Diment bezárták abba a bolygóra. Jaj, Amikor jött a hajó, ami majdnem felrobbant. nagyon értelmes, hogy a skifiei te. Igen. A Hercules játszik benne. Tényleg? Igen, hát az a Hercules. Az. Igen. Tényleg? Igen, mindig. Herkules széna dupla epizódok. Baba rajzfilmbe is. Rajzfilm. Azt mondják, az bukás lett. Nem baj. De a eredeti hangok adják a szereplők hangját. Jaj, Mi az, hogy eredeti hangok? Hát tudod, amikor rajzfilmben a Xénának a Xéna adja, aki játszik. Ja, de jó. Térjünk vissza a műsorhoz. Na, szingapúri WC. Kedjetek, nézzük, WC szerelés. Vízvezeték szerelő. Mário? Mário. Mário. Aha. Vízvezeték. Micsoda? Mário vízvezeték A szerelő. történet szerint, nem valami szőke csaj kell Annak a megmenteni. szarjátéknak van története? Aha. De végén ugye megmenti a csaj. Meg. Aminek nincs történelme, az idegenek támadása, vagy mi. Tudod, amikor van a hülye játék, hogy föntről jönnek le azok az izék, és lövöldözni kell őket, az a japán játék. Azt Ja, szerintem meg a felső Pac-Man. állású.
Jaj, a Pac-Man, az első pályát sem bírtam tovább vinni. Vannak flash játékok, mindig kinyírnak azok a szarok. Tudod, az APEC logók, tudod. A mi van? Most mit mondja? Jól elpatolták. Jó van. Most rémes vagyok. Vagy egy-két beszólást bevágunk itt. Vágjatok be, besz vagy. Na. Nem megy, hírek. Na, üdvözletem, visszatértem. Kezdjük a drága... Mi vagy te? Kezdjük a... De nem megy a fogalmazás. Fogalmazásban mindig rossz voltam. Hol akarod kezdeni te? Izézzél, ahogy szó. Aha, izészünk. A hol kezded? Kezdjük ezzel a kör alakú izével. Hát, elég stílusosan fehér ezen a fasámli. Fasz? Fasámli. Fasámli. Van rajta egy szép kis pusgom. Várnák, hogy feljöjjön helyett Neked kell felhúzni, igen. testmozgás. Szép kis. Másoljuk a CD-ket. Megbüntet az asva. Nem szállsz. Csukd már vissza. Indítsa meg. Nem, mondom. Csukd Van- vissza. Van rajta egy rakás gomb, ezek a szürke kis izégombok, mint egy régi nyomtató jut rólunk eszembe. Te most bebújsz az állvány Aha. alá, vagy mit akarsz? Ez egy sámli. Nem mondod. De, ez ilyen föllépő akar le. Úgy néz ki, ez is valami svéd bútor. Ikeából van. Látszik. Ne És szerelgessz. szerszámmal mit nem megbírnak oldani. Ez fából van, nem szerszámból, te hülye. Nem az a kis izébe, az a, mindjárt mondta, hányszögű, az a sokszögű izébe bedugod, és így össze lehet rakni egy egész bútor családot. Gyönyörű, hát. TV? Na, ilyen nem sohasem lesz. Küldje enkorra SMS-t. Most így akarnak támogatói díjakat szerezni. És pötyi. Pötyi. Mit keresel a tévé mögött? Csatlakozó. Nem mondod. A